Pünkösd ünnepén egy minden embert érintő nehéz kérdésről lesz szó, és ez a félelem. A Biblia azt írja, hogy nem a félelem lelkét adta nekünk az Isten, hanem az erő, a szeretet és a józanság lelkét. Mi mégis sokszor félünk, gyakrabban és intenzívebben, mint kellene. Valaki megszámolta, hogy a Szentírásban 365-ször fordul elő a ne félj biztatás, nyilván nem véletlenül van ez így, hiszen minden napra jut belőle egy. Félelemmel teli világunkban nagy szükségünk van Jézus bátorító szavaira. Így voltak ezzel annak idején a tanítványok is, akikről ezt olvashatjuk. Amikor beszállt a hajóba, követték őt, Jézust a tanítványai. És íme nagy vihar támadt a tengeren, úgyhogy a hajót elborították a hullámok. Ő pedig aludt. Tanítványai oda mentek hozzá, felébresztették, és ezt mondták: Uram, ments meg minket, elveszünk. De ő így szólt hozzájuk: Mit féltek ti, kicsiny hitűek? Majd felkelt, ráparancsolt a szelekre és a tengerre, és nagy csend lett. Az emberek pedig elcsodálkoztak, és ezt mondták: Ki ez, hogy a szelek is, a tenger is engedelmeskednek neki? A földrengéshez hasonló viharban megrendült a tanítványok hite. Amikor követték Jézust a hajóba, bizonyára nem számítottak arra, hogy életveszélyes helyzetbe kerülnek. Hasonló csalódást élhetnek át azok is, akik azt gondolják, hogy a keresztény élet mentes a gondoktól, bajoktól, próbáktól. Jézus soha nem ígérte ezt, viszont egyértelműen kijelentette: a világon nyomorúságotok van, de bízzatok, én legyőztem a világot. Krisztus követőivel is előfordul, hogy súlyos betegséget kell elhordozniuk, elveszítik szeretteiket, és sok egyéb okból kifolyólag is félelemmel telhet meg a szívünk. Nem a viharok hiánya különböztet meg minket a nem keresztényektől, hanem az a Jézus, akit a viharban megtalálunk, akihez fordulhatunk, aki lecsendesíti az életveszélyesen fenyegető háborgó hullámokat. A félelem nagy úr, kikezdi az Isten jóságába vetett bizalmunkat, eltompítja az emlékezetünket, kiszívja lelkünkből az életet, minimalizálja elégedettségünket. Jézus komolyan veszi az emberi szív félelmét, nyilván ezért találjuk leggyakoribb felszólításai között a ne félj biztatást. Tudjuk jól, hogy a félelemnek egészséges szerepe is van, mert figyelmeztet az esetleges veszélyre, de vigyáznunk kell, hogy milyen mértékben határozza meg a hétköznapjainkat, ünnepnapjainkat, mert örömrablóvá, bénítóvá tud hatalmasodni. Jézus lecsendesítette a vihart, és jó azt tudnunk, hogy neki hatalma van életünk viharai felett is. Forduljunk hozzá bizalommal, és megtapasztaljuk erejét, segítő szeretetét. Adja Isten, hogy így legyen. Amen.